Naturfenyő deszkából, kötél segítségével dekoratív mennyezeti virágtartót készíthetünk, megmutatom hogyan. Első lépésként vágjuk méretre a 18 mm vastagságú naturfenyő deszkát. A kivágott forma lehet négyzet vagy téglalap alakú, attól függően hány darab növényt szeretnénk elhelyezni benne. A levágott részen keletkező sorját gondosan csiszoljuk le. Körkivágó segítségével vágjunk ki a deszkából egy körformát, melynek átmérője a kaspó alsó átmérőjénél 1-2 cm-rel legyen csak nagyobb. A vágás során keletkezett sorját ebben az esetben is csiszolással távolítsuk el. A deszka sarkain alakítsunk ki 4 darab lyukat, melyeken később a köteleket bújtatjuk át. A tartós védelem érdekében kezeljük a felületet oldószermentes faanyagvédőszerrel, melyet ecsettel vagy hengerrel vihetünk fel. Száradás után extra tartós vastag lazúrral kezeljük a felületet legalább 2 rétegben. A lazúr áttetsző védőfilmet képez a fa felületén, és hosszú időn át védi a fát, akár az időjárás viszontagságaitól is. Teljes száradás után fűzzük át a lyukakon a köteleket, és a polc alsó részein csomózzuk meg őket. Most már csak bele kell tennünk egy szép növényt, és megkereshetjük a helyét a mennyezeten. A rovat támogatója a Lazurán és a Trinát.